A régi hiedelmek szerint Szent Ivánéjjel összekeveredik a valóság és a természet feletti. Ez inspirálhatta Shakespeare Szent Ivánéi álomtörténetét is. Bár van egy másik irodalomtörténészek által elismert elmélet is ennek létrejöttéről. Ez alapján Shakespeare a mű keletkezésekor gyógyszerre ivott. Na jó, ezt csak most találtam ki. De a lényeg, hogy most ezt fogom nektek feldolgozni. Történetünk egy nagy esküvői készülődéssel indul Athénban, ahol Thézeusz herceg és az Amazon királynő Hippolyta frigyére vár a város. A nagy nyüzsgésben azonban előkerül egy családi konfliktus. Egy Égeusz nevű apa veszekszik a lányával, Hermiával, aki nem akar hozzámenni Demetriushoz, akit az apja kinézett neki, hanem helyette szerelmét, Lysandert választaná hitvesélyül. Az élet azonban nem ilyen egyszerű, hiszen a törvény kimondja, hogy ha nem követi apja parancsát, vagy kolostorba kell vonulnia, vagy pedig az életével fizet döntéséért. A fiatalok dacból úgy döntenek, elszöknek a városból az éjszaka leple alatt, persze Hermia még elmondja tervét barátnőjének, Helénának, akiről érdemes tudni, hogy szerelmes Demetriusba. A fiatalok ezután bevetik magukat a közeli erdőbe. Heléna ezt egy jó apropónak tartja, hogy bevágódjon Demetriusnál, és el is újságolja neki, hogy Hermia megszökött az erdőbe. A várt hatást azonban nem éri el, hiszen Demetrius azonnal szerelme után indul, Heléna meg mehet utána. Szerencsétlenségükre azonban az erdő nem egy közönséges erdő, hanem a tündérek birodalma, ahol történetesen szintén áll a bál, már persze nem a szószoros értelmében. Itt ugyanis a tündérkirály Oberon és felesége Titánia épp egymást marják egy inas gyerek miatt. Oberon elhatározza, hogy megleckézteti az asszonyt. Segédjét, a csintalan Pukkot elküld egy bűvös virágért, aminek a nedve bárkit szerelembe ejt azzal, akit először meglát. A terve érett uralkodóként és szerető férként az, hogy ezzel majd megalázza a feleségét. Puck azonban, aki egy elég szórakozott figura, kicsit a kezébe veszi a szálakat, és nem csak a tündérkirálynő szemébe cseppent, hanem az athéni fiataloknak is bekavar. Mentségére szóljon, hogy a tündérkirály Demetrius megbűvölését is feladatul adta neki, hogy ennek hála beleszeressen Helénába, és ezzel megoldódjon a problémájuk. Puck azonban Lysander babonázza meg, aki így beleszeret Helénába, majd hogy jóvá tegye hibáját, Demetrius szemébe is cseppent, aki szintén Helénát látja meg először, és így a fiúk ketten kezdik üldözni a lányt egymással versenyt udvarolva. Puck azért a parancsát is teljesíti, és a királynőt, vagyis Titániát is megbűvöli. Szerencsétlenségére, mármint Titániának, pont ekkor járnak arra mesteremberek, akik egy színdarabbal készülnek az esküvőre. Az egyik őjüknek, név szerint Zubolynak, ráadásul Puck a fejét egy szamárfejé változtatta, akit erre a társai magára is hagytak. Szegény Zubolynak ez a fejcserel dolog amúgy fel se tűnt. Titánia pehére őt látta meg elsőnek, és bele is szeretett. Szolgákat rendel Zuboly mellé, becézgeti, simogatja, egy szóval kényezteti őt. A fiataloknál sajnos nem ilyen idilli a helyzet. Hermia nem érti a helyzetet, hiszen míg eddig 2 fiú is udvarolt neki, most hirtelen mindenki magára hagyta. Frusztráltságában össze is veszik Helénával. A 2 fiú között is elmérgesül a helyzet, ők már párbajra szánják el magukat a lányért. Oberon eddigre viszont megunja a tréfát és megszünteti a varázslat hatását, egyedül Demetriusnál hagyja érvényben praktikai okokból. Így meg is oldódik a helyzet. Demetrius összejön Helénával, a király kibékül a királynővel, Hermia meg Lysanderrel talál újra egymásra. Reggel az éppen arra vadászó Tadeusz rájuk talál, megbocsátja nekik a szökést, sőt engedélyezi a házasságot a 2 párnak. Így a történet végén össze is házasodnak a herceg esküvőjének napján, itt fellépnek Zubolyék is, ki a kicsit ügyetlen darabukkal. És itt a vége, fussál vére! Ügyünk egyet, ügyünk kettőt, ügyünk addig, amíg össze nem dőlt a valóság és a képzelet. Vagy oldaluk meg szemre képzeled! Állom az élet, kár lett volna diszidálni, hogy diszidálni. Az utolsó kör már régen lementem, meg mit csinálsz itt, még mit csinálsz itt? Állom az élet, kár lett volna diszidálni, hogy diszidálni. Az utolsó kör már